Na, hellóztok! Itt van az új cicánk, Finci. Finci! Inci ki akkor. Így. Aranyos, igaz? Én aranyos. Jogina. És Finci. Még ezt a dobozt kell megszokniuk, de Fincike, Inci, Kicsi. És ha jól látjátok, ott van még valaki. Akik. Nyugi. És Finci ott így eszik. Vagy nem. Vere. És semmi, így veretétek. Cica. A másik cica. Inci. Incike. Vinci. Incike. Te így eszik? Na, itt vagy ott. És jaj, Incike. Incike. Lucky. Mi van Lucky Maki? Yep. Na igen.